Van 5 percem erre. Azt a de menő vagy. Pörögjünk föl, gyerekek. Pörögjünk föl, mert már mennének az urak 4-kor. Lejárt a munkaidő. Mi? Forog? Kezd nagyon délután lenni. Nagyon szeretettel köszöntünk mindenkit a Laptimingban. Hogy mondtad valamelyik adásnál? Ilyen szeretet, valamit mondtál. Volt, igen. Méltánytalanul hatalmas szeretet. Valami ilyesmi. Valami borzalmasat mondtam, amit most is ezek szerint. Ezen a héten van egy... A garázsban? A garázsban nem, mert ez a Laptiming. Na, szerintem kezdjük előre. Nem kell, ezt úgyis bevágja Roland. Szóval 2 autóval készülünk, az egyik egy Mazda CX-60, amiből volt már itt plug-in hibrid, de most a dízelt hozta, kedves Jánosunk. A másik pedig a múltunkból egy Opel Astra, egy kupás Astra, ami azóta már sokadik új életét éli, és már rallycrossban versenyeznek vele. Ez lesz a heti penzum, már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. János, miközben a háttérben Edu nagyon dolgozik a telemetria beszerelésén, kicsit mutasd be nekünk a CX-60-nak a soros dízelmotoros változatát. Én tudom, hogy Csabival teszteltem, egy dolog maradt meg a tesztből, imádtuk, és hogy valami 4,8-at tudott fogyasztani vele, ami ide aztán nagyon fontos volt, de egy marha jó kocsi, ezt tudom. Hát ugye alapvetően kétfajta teljesítmény szinten jött ez ki, van a 209 lovas, ugye 3.3-as sor 6-os dízel, turbodízel, ha valaki beleköt. Igen, tehát hogy meg van a 254-es, és ugye ez a 254-es összkerekes, tehát hogy gondoltam, az érdemes itt. Csak azért hoztuk el, mert egyrészt ment a plug-in hibrid, másrészt meg ugye azért mentünk sok ilyen Mazda SUV-val, és némelyik azért vállalhatatlanul jó időt ment. Az a standard idő. Igen. Volt egy időszak. De utána valamit. Utána már alávágtunk nagyon sokszor. CX-5-ben azt hiszem a legutolsó az egészen jót ment, és hogy ez is vajon mit tudhat, mert persze ez nem egy sportkocsi, meg a SUV-kon belül is inkább a luxus irányzatot képviseli, de azért mégis ezzel az építési móddal, hogy a Mazda megmerte csinálni, hogy még most kihozott egy új modellt, amiben a dízelmotora, és egyébként azt hiszem idén már ez a legnépszerűbb is a Mazda CX-60 vásárlók körében. Milyen meglepő. Tehát ahogy nincs zöld rendszám a pluginra, onnantól kezdve a dízel az nagyon... Mi ezt emlékszem, hogy a tesztben is kiemeltük, hogy hülye, már hogy, vagy nem normális, aki nem ilyet vesz. Igen. A mixen belül. Tartom a mai napig. Ugye? Ugye ez egy 6 hengeres dízelmotor a sejmes járásával, plusz teljesítmény is van, alig fogyaszt, tehát hogy miről beszélünk. Igen. Mi a súlyban a különbség? 200-300 kg? Hát azt most így pontos nem, de szerintem kb. 200. Én ezzel vagyok kíváncsi, hogy mennyivel viselkedik másként. Egyébként nagyon-nagyon kedvelem a Mazdákat. A pluginban 4 hengeres igen. motor van, ebben meg 6, meg dízel. Szóval igen, de hogy a viselkedése szerintem a leginkább, hogy reméljük, hogy ezt a pattogást, amit a plug-in hibrid csinált, azt ez nem csinálja, és én azt várom, hogy azért egy ilyen SUV világban ezért, hát ha nem is a legjobb, de valami jó időt megy. Nagyon kíváncsi vagyok, akkor játszátok le, és megnézzük, hogy ki az, aki. Na, visszatértünk a végére, ugyanaz, mint az elején. Igen, Csabi. Megyek én szívesen. Melegítsd. Menj egy kört, aktivizáljuk a telemetriát. Goodyear Efficient Grip. Itt tényleg nem mondtuk be, bocsánat. Nem baj, most mondom. Most már mondtad, Goodyear. Akkor mondok egy izét is. Azt előbb megmérettem vele az előző adásban. De egyébként majdnem ez az összes. 42, az jó. Sziasztok, én Pigler Soma vagyok, és mögöttem ez itt egy Mazda CX-60-as, az új 2025-ös modell, amiben egy 3,3 literes sorhas 6 hengeres dízelmotor duruzsol. Itt egészen érdekes oldalról közelítette meg a Mazda azt a kérdést, hogy hogyan csökkentsünk emissziót és növeljünk hatásfokot, ugyanis amíg az európai gyártóknál azt a tendenciát látjuk, hogy minél kisebb motor, minél nagyobb turbó, és ezáltal csökkentjük a károsanyag kibocsátást, a Mazda átgondolta, hogy lehet, hogy egyébként az kéne, hogy tegyünk egy nagy motort bele,
relatív közepes méretű turbóval, közepes méretű teljesítménnyel, ne stresszeljük szét a motort, és akkor lehet, hogy úgyis csökken a károsanyag kibocsátás. Na hát ez nagyon jól sikerült nekik, ugyanis a hatásfok ennek a motornak eléri a 40%-ot, ami egy óriási szó, tekintve, hogy eddig a rekord dízelmotorból az 51%, és ez egy dízelgenerátorról beszélünk, ez pedig egy utcai autó. Itt kívül még láthatunk egy ilyen nagyon szexi Inline 6 feliratot, ugyanis szerintem ezt azért írták ide, mert a Mazda is büszke arra, hogy végre így. Itt egy sorhat, tessék! Nem kell megvenni a Mercit ahhoz, hogy 3 liter sorhatod legyen, vagy a BMW-t. Kerékből még egy kicsit elfért volna rajta nagyobb, de alapvetően szerintem a forma teljesen rendben van. Nincs eltúlozva semmilyen része, és nekem kifejezetten tetszik, hogy ilyen jó, ilyen lapos, ilyen étkezőasztalos a motorháztető. Úgyhogy ez nagyon kis helyes formája van az a helyzet. Ha beállna mögém az autópályán, akkor valószínűleg elengedném, de csak ha villog. Na, kíváncsi vagyok, mert ez eddig utcai autóként egy nagyon szeretett modell volt számomra. Bár ezt a múlt heti RS6-ról is elmondhatom, azt abba is kicsit kellett csalódnom, mert nem akarok csalódni. Nem, az jó kocsi. Nagyon. Egyszer kéne egy gumiszponzort keresni, és akkor mindig ugyanannak a márkának a gumiját felrakni minden autóra. Az mi költség lenne, és mi idő. De akkor még reálisabb az összesülés. Ez igaz. Annyi, hogy ezt a nagyon sok millió euróból gazdálkodó külföldi műsorok sem teszik tudták, meg. igen, kigazdálkodni, igen. Tehát, de jó. Utopisztikus ötleteik lehetnek, csak... Én igazából szeretnék úgy is forgatni, minden kanyarban 3 kamera. Én is, meg helikopter, meg minden. Igen, persze. Hogy? Ötlet az van, csak... Most annyi, hogy a motorhangot azt valamikor már a rajtnál lehagyta, és egyelőre nem éri utol, ha most valami. Viszont eléggé dülöngél, vagy én nem tudom, kicsit úgy látom, de elég mélyről tud kigyorsítani. Kérlek szépen, egy 50-es rajttempó után 98 az átmeneti, majdnem 100, azért az nem olyan rossz. És nem néztem az, de mintha nem pattogott volna. Nem néztem én sem, pedig azt kellett már figyelni. Nem megy az ott rosszul, hát. Nem. Olyat biztos, hogy sokkal nem. jobb, mint a... Igen, olyat biztos, hogy nem pattog. Na hát figyelj. Ez már egy pozitív változás. Tök mélyről tud kigyorsítani. Figyelj! Tényleg a motorhangot, ez tényleg luxi kocsi, mert kifele sincs motorhang. Ennyi. Első idő 52,243, összidő 1 perc 39,229. Kérlek szépen, 3,5. Jó legyen 4, nagyon kerekítve. Úgyhogy a plugin azért jó erősebb. Mennyivel erősebb? Az 3.13, ez meg 2.54. Jó, de mondjuk nehezebb is. Igen. De nekem ez így teljesen rendben van. A Grandland X 1.6 Turbo, az például nem volt egy rossz kocsi. Igen. Azt azért megfogja. És igazából az egyterűeken belül megveri az összes CX-5-öt, mert 52.7-nél van az első CX-5-ünk. Szerintem ez így teljesen rendben van. Igen. Nem tudom, várható-e egyébként, hogy megfogjál egy plugint egyáltalán. Mert talán az az egyetlen kérdés, ami felmerülhet. Egy nagyon szép, nagyon tiszta kör, jó szaga van, nagyon szép, nagyon tiszta kör, és a plug-in hibrid 51.800-ához képest, ami egy markánsan jó idő, megnézegettük, most a izébe vagyunk egyébként már a szabadidőautóba, ahhoz képest nem egész 4-del lassabb, 52.243-mal. Amit néztünk és fontos változás az az, hogy nem pattogott a sikán után. Nem.
Vagy nem, biztos, hogy nem annyit, mint a plugin? Messze nem, tehát ez abszolút kellemes. Komfortorientált a futóműve, de ez így abszolút jó. Tehát sokkal jobb érzés volt vezetni, az az igazság. Nyilván csúcs teljesítményben a plug-in hibrid az több ennél, tehát max teljesítményben, de annyira kellemes vezetni. Valahogy az az érdekes, hogy úgy érzem, hogy nagyon magas a gumi, és olyan nehezen fordul el a magas oldalfalú gumival, és az a szűk keresztmetszet egyébként tök jól megy. Én most kézzel váltogattam, arra is úgy reagál, de ezzel nagyon jó érzés volt menni, azt kell, hogy mondjam, és igazándiból ez még mindig egy tök jó idő. Igen, Sőt, a szabadidőben igen. Pont azt számogatok, hogy szabadidőben nagyon jó, és most azon kezdtem el matekolni magamba, hogy igazándiból képes lehet-e egyáltalán felvenni a versenyt a pluginnal, mert persze könnyebb, de hát azért markánsan gyengébb is. Gyengébb sokkal, így van, tehát hogy nem feltétlen reális elvárni, hogy ugyanazt megy. Úgyhogy, és ez egy komfortorientált. X3, ami a legközelebb van hozzá, ez pont egy X3 2 liter D. Ami egy annál erősebb, autó. de egy picit kisebb, ugye az még Igen. a régi Igen. X3 Igen. volt. Úgyhogy, Izgalmas. sőt, még János, a nézzük. 2-vel ezelőtti X3 volt az még. Igen. Úgyhogy ez nagyon pozitív volt. Tök méről tudták kigyorsítani, meg ilyen. Hát nyugodtan, Ilyen mert steril volt. annyira stabil. Aha. Ki van kapcsolva a kipörgésget, de lényegtelen igazándiból, mert szágába sincs semmit csinálni. Tehát, hogy nem fog kiugrani alólad, nyugodtan lehet nyomni a gáz bátran. Nagyon harmonikus. Tök jó. Érezhetően nem ez a Felhasználási terület. fő irányultsága az autónak, tehát nem pályanapra nem ezzel kell menni. Szegényke. Ellenben, ha van rajta egy vonóhorog, akkor valószínűleg ki lehet húzni vele, amit akarsz pályanapon használni. Az érdekes egyébként, hogy a kanyar G-erőtök, az tud lenni ez a 38-39. Hát jó, ez szerintem valami belendülés, mert azért nem fordul akkor át. Igen. Tehát, hogy ez... 113 az egyik körben a maxod, a másik körben 114, másodikra egy kicsit jobb kb. voltál. Ennyi. 16 GPS látunk, hogyha ez bárkit is érdekel, és 30 cm pontossággal mondja az adatokat. Az jó. És a barátod már megy. Ja, amit ő is észrevett, hogy azért egy érdekesség van, hogy a hangot azt nem hozta magával. Tehát, hogy annyira luxusautó, hogy semmilyen hangja nincs kívülről. Bent egy kicsit brummog, és Igen? tök jó, kellemes. Kívülről olyan, mintha villany lenne, mert hogy csak a drónt hallott. Tehát még amikor itt megy előttünk, akkor se hallasz semmi hangot. Baromira imádom a Mazdát, hogy megcsinálta ezt az autót. Mennyire bátor lépés volt. Ugye? És egyébként hát most már az eladási számokból látszik, hogy egy elég jó Okos lépés is volt, okos is. Igen. Tehát a sok büszke gyártó, aki a dízellel leállt. Igen. Hát ez fricska a világnak, igen. Agresszív Jánost láthatjuk a pályán. Szokás szerint, igen. Ennyi, haigáld rá, agresszív János, így kell. 98, ugyanannyi, mint a tiéd. Az átmeneti tempó. Szerintem agresszív János stílusan nem jöhet be egy ilyen autóval, mert gurítani kéne. Meglátjuk. De ezt is kibírja az autó. Hát. Igen. Szépen megfékezik. És a parkoló autóktól nem látjuk, hogy viselkedik. De nem volt rossz, mondtad. Nem, egyébként amikor te mentél, akkor direkt figyeltünk rá, és János még félig fel is állt, hogy nézze, hogy mennyire kattog. Semmi hangja. Belül sokkal élménydúsabb. Bárcsak minden autó ilyen normális lenne. Igen. Nem ijed meg a fától. 52,691, összidő 1 perc 39,540. Akkor tényleg nem jött be az agresszivitás. Nem. Két körön fél, hátrány, Egy körön 4. egy körön meg 4/10, igen. Volt Szóval- már ilyen valamelyik autóval, hogy az átmenet miatt közeledik második körön, de azért igen, az agresszivitása nem jött be. De egyébként igen, tehát nem ijed meg az árnyéktól, nem ijed meg a bójától. Szépen megy, teszi a dolgát. Hú, alattad is büdös volt, de most még büdösebb. Új autó ez, János? Új. Érzem.
hőkezelést megkapta. Azt most meg? Minden paramétere. 4 tizedet kaptál az első körön, és 5 tized lett a hátránya a másodikra összesen, tehát a második köröd jóval jobban sikerült. Azt néztük, hogy az agresszív stílusod azért nem biztos, hogy ennél bejön, hogy kicsit gurítani lehet, hogy érdemesebb lett volna, mert haigáltad ide-oda, de szép kör volt. Mindent megpróbáltam, én az órát tolja, de néha sikerült, néha nem. A rajt ilyen nagyon furcsa lett. Azt hittem, hogy elrajtolok, de aztán úgy belegurult. Úgy elindul. És akkor utána az úgy meglepett. Azt hittem, hogy úgy meggyőzőbb lesz. Kicsit ortolós volt nekem, valószínűleg túl bekormányzok az első pillanatban. De igen, egy ilyen nagyon kellemesen sejmesen. Hát eleve érzékeny arra, azt mondta, hogy nem fordul az eleje. Igen, tehát hogy így próbáltam valamit birkózni vele, néha sikerült bejátszani a hátulját, és akkor jobban sikerült a kanyar, de hát nem erre találtam ki, az biztos. Mindazonáltal meg visszatérve az 52-2-höz azért, na, tehát egy kompetícióna boldog lenne? Igen. De nekem meg még sokan mások is. Meg még sokan, ne emeljük ki ezt, de sokan mások is. Nekem az biztatóbb, hogy most jártam mindenfele, rázom mindenhol, csak valahogy fordítsam be, és egy gyönyörűen kilépkedés. Ha az a pattogás, ami volt a pluginban, az ebben nem érezhető. Teljesen elment az egész. Meg hát tényleg az, hogy nagyon könnyen irányítható. Igazából belül egy ilyen nulla élmény, tehát tényleg ilyen luxi autó. Ez abszolút, mintha egy Lexus. Igen. És ez most egy pozitív, mert azért a Lexusokat abszolút pihentető vezetni. Igen. Tök menő, akkor váltsunk egy nagyot. Váltsunk autóra, mert közben Roland nincs ott a kamera mögött, mert éppen valamit vakerázik valami kisebb méretű kamerával. Elment egy Mazda kereskedésbe. Ja, már ráalkuszik ő is. Pici szünet, és már is jövünk vissza a versenyautóval. Kényeztesse autóját profi módon. A patyolautó.hu webáruházban elérhetők csúcsminőségű vízlepergető bevonatok, rozsdaoldók, felnitisztítók házhozszállítással. patyolautó.hu. Látogatószámlálás, látogató analitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal Az Xperiontól. Némi kis reklám közben Edu szerelgeti a kamerát az Opelra, amihez azért mindenki tudja, hogy van egy viszonylag komolyabb kötődésű mindhármunknak, mert azért a pályafutásunk egy nagy része ezzel indult, és még mindig öröm ránézni, és azért ez Öcsi meg Dancsó Pali hozzáadott értékét dicséri, hogy ezek az autók ennyi 100 év után is még mindig versenyautók, és ahogy Olivertől megtudtuk, aki versenyez vele, azért a Magyar Rallycross bajnokságban a legsűrűbb kategória. És ezeket így egymás mögé rakva, meg hogy tudjuk, hogy ezek 94 óta talpon vannak, 94 óta. Tehát a OT-s, nem sportrendszám kell rám, hanem OT. Igen. Hogy úristen! Ez elképesztő. Ilyen soha nem is volt máshol szerintem a világban. És soha nem is lesz. És valószínűleg már nem is lesz. Mert a mai autókból nem 30, ha 3 évet kibírnak versenykörülmények között, akkor már nagyon kell örülni. Azért kicsit meséljetek róla, hogy milyen emlékeket idéz föl, hogy megint itt van egy ilyen. Holott egyébként visszakerestem, bocsánat, mentünk ugye annó kupásként, amikor még én is vezettem, és egyébként az egy 51-155 volt, visszakerestem direkt, tehát az egy elég jó idő volt. Igen, de ugye ezekben már más a gátló, utcai, azt hiszem, hogy a gátló másabb lett, lágyabb lett a futóművel. Meg azt mondja Oliver, hogy már váltót lehetett cserélni, nyilván most már más gumikon mennek, persze, tehát ez már egy nagyon másik nem világ. Nem azzal hasonlítjuk, de mégis. Hát nem tudom, elképesztő mennyiséget ültünk ilyen autóba, rendezvényeken, versenyeken, ahány tükröt én erről letörtem. Ugye? Hegyi versenyeken, meg mindenhol, mert elképesztő. Volt olyan, hogy rendezvényen vinni kellett, és Csabival nagyon unatkoztunk, egész nap mentünk, és ugye mindig versenyszimulációk voltak, és akkor úgy mentünk el egy célegyenesbe egymás mellett, hogy így rendszeresen kipattantak a tükrök, meg minden. Az utasok azok teljesen kétségbe voltak esve, hogy ezek nem normálisak, és ezek meg akarnak minket ölni. Meg egyenesbe lögdöstük egymást direkt egyenesbe. De ráértetek. Igen. Nekem azt nem tudom, meséltem, nekem az első élményem az volt, hogy ugye Zengő Zoli adta a lehetőséget, hogy médiakupa, és én nekem pont úgy jött ki, hogy nem évelei Hungaroringre, hanem első pécsi hegyire. Én is parádon kezdtem. Egy nagyon durva, és akkor mondtam a Zolinak, hogy hát és mikor lehet kipróbálni. És lent volt a gépátvétel a városba, és mondta, hogy hát guruljál föl akkor a boxig. Az a 50-nel a városba 3 kilométert. Az volt a teszt. És utána akkor Andiamo. Akkor ugyanez akkor nálam.
Parádi-hegyi verseny, előtte egy héttel dőlt el, hogy tudok menni, tehát én a legelőször akkor ültem benne, amikor mondták, hogy a rajtelő készítőbe gurulj oda, és akkor arra, és akkor nem is nagyon tudtam akkor még a pályát, ugye jártam már arra, nem ment fejből. És kérdezték, hogy és akkor a pálya megvan, igen, az első egy jobbos. Csak van még 20. Igen. És akkor Zoli mondta, hogy akkor légy szíves, egybe gyere már le. És azt mondta, jó, és azt hiszem, akkor mentem egy ilyen 15. időt, és mondta, nem lesz itt gond. Óriási. Technikailag, hogyha valakit azért ez még így igazából érdekel, mert annól, mikor gyorsági volt... könyvekben megtalálja. Ott megtalálja, igen. Én arra emlékszem, hogy annól azt mondták az Opelnél, hogy úgy vállalják, hogy 105-115 között van valahol mindegyik. Hát, hivatalosan 104 lovas volt, ugye ez a SI motor. 1.6 SI. Igen, 8 szelepes. Igen, de például ugye az áttételek mások voltak benne, tehát azt már cserélték öcsiék. Ugye erről egyébként forgattunk régebben, tehát szerintem vissza is lehetne keresni, hogy pontosan miket tudott az autó. Hát tényleg olyan szempontból is talán a kuriózum, hogy az egyetlen olyan versenyautó, amit gyári soron gyártottak, úgyhogy ugye leállt eddig az asztragyártás, legyártódott 42 darab ilyen csövezett asztra, ugyanabban a fényező műhelyben, minden ugyanott. Összerakták, hogy az öcsék megálmodták, és akkor utána újraindult az Ugye ez már egyébként egy replika, ezt mondta az Olivér is, tehát ugye utána azért néhányan építettek még ilyen pótlásautókat, ha úgy tetszik, amikor már azért elfogytak így a 30 év alatt. Elfogytak, ugye ez a Rallycrossba épült már, de alapvetően a kupás asztra szabályai szerint. Igen, az a minden gépkönyv, meg minden alapján. Egyébként azt mondja, hogy 24-en vannak? Igen. Tehát, hogy talán a Rallycrossban ez az egyetlen olyan kategóriá, ahol van értelme a középdöntőnek. Amúgy igen, ahol van értelme. Kategória, ahol ennyien vannak. Igen, óriási. Hol máshol. Óriási. És hát ami még nagyon dicséretes, hogy dolgozik, nyári munka, és konyhapénzből megy, és ő szereli, és csinálja. Hát, ugye úgyhogy le a kalappal innen szerintem a öcsi most biztos örülne, ha élne, hogy mert ugye valamennyire azért lett az Aston Kupa megalkotva, és Palival közösen azért álmodták meg, hogy legyen egy olcsó beugró izé. És ugye mai napig ez az autó, meg ez a sorozat elmondhatja magáról, hogy konyhapénzből tudsz menni, mert nem milliókat kell rákölteni, szerintem ez egy nagyon nagy dolog. Abszolút. És tényleg ezt szerintem szintén semmi nem mondhatja el, bármelyik hát bajnokság. Ugye egy gokártra sokkal nagyobb összegeket elköltenek. Szerintem azt nekem nem esél. Ugye szerintem a Rallycrossban még ugye a junior kupa, amit Suzuki-val nyomnak, valószínűleg az lehet hasonló nagyságrend. És de ugye csak fiatal mehet. Igen. Tehát hogy ez egy ilyen nagyon jó. És egyébként ugye, mivel sokat lögdöstük egymást, tudjuk, hogy sokat kibír. Igen. Tehát, hogy nem az van, hogy rád hajlik az autó, és akkor következő versenyen már nem tudsz menni, hanem egész sokat kibír. Tehát volt egy direkt a hátsó sarkát lögdöstük egymást a kanyarban járaton, hogy akkor ezt fogunk meg, és akkor... Nagyon vicces fiúk ezek. Te nyerted a 2 kört a Mazával, te döntesz. Ki folytatja a műsort? János. A fiatal barátunk. Persze. Kedves János, vegyél fel egy sisakot. Így 30 évet megfiatalodva pattanj a kocsiba. Sziasztok, én Pigler Soma vagyok, és mögöttem egy kupás Astra a maga 30 éves életkorával, amit a külseje ellenére egyáltalán nem szabad lebecsülni. Most ez az autó olyan távol áll tőlem, mint Makó Jeruzsálemtől körülbelül, mert elsőkerekes, laza talajon versenyeznek vele, tehát ez egy rallycross autó, és egy keresztmotoros sor 4 van elől. A külsejét azt igenis el kell nézni neki, ugyanis az összes RX-es autó így néz ki, tekintve, hogy össze-vissza lögdösödnek a pályán. És azért ezt szögezzük le, hogy ez egy 30 éves konstrukció, és a mai napig megy. És egyébként meg jót megy, de ezt majd nyilván fogjátok látni, hogy mit művelnek vele Csabiék. Úgyhogy alapvetően semmi mese nincs a motorterében, mert egy sima széria 1.6 sor 4 motor van benne, 105 lóerő kereken, illetve azt le kell vonni belőle, amit a megevett homok elvett belőle. Végszónak annyit mondanék, ez így szép, ahogy van, ezt így kell szeretni, és amilyen csúnya, higgyétek el, hogy majd olyan jót fog menni a pályán. Egyébként az a szerencsé, hogy azért ennek a kocsinak ez a kapucsinik sem idegen. Nem, ők itt is tehát, járnak, itt is megtalálja az íveket. Legfeljebb nem arra megy, amerre szokott. Igen.
Lazán rögzített abroncsok, széles gumik, dupla turbina, szuper kompresszorral. Na? 45. Egyáltalán nem rossz. Hát persze, hogy nem. Éli. Hát szerinted. Hát emlékszem, amikor fiatalodott egy 20 évet. Annyit minimum. Mondjuk még így is öreged, mint Oliver, de mindegy. Jézus! Én nem nevettem, fúj, de bunkó vagy, Csabi. Még a görcs is rám jött. A röhögéstől. Jaj! Nem a vese. Milyen szépen emeli a hátulját! Hajrá, Jani bácsi! Túrjad neki, Janibá! 88. Nem állunk ki, amikor jön mindannyian így drukkolni az utolsó kanyarba? És leveszed a pólódat is? Nem. Gyertek, üljünk oda, és mindenki drukkoljon neki. Hajrá, Janibá! Szerintem nem hallja. Jó, de nehogy meg kell állnia. Csak így ez az. Ilyen rallisan? Hát igen, toljad neki! Elüt mindenkit! Csak nem áll meg. Nem észlelte, hallod? Ez komolyan veszi a dolgot. Hidegen hagyja. Én azt hittem kiröhög ránk, de semmi. Semmi. Nézte az ív belső pontot. Érintés, Apex. Hát... Hoppá! 50,9 valamennyi. Jobb, mint kupás korába? Jobb. Azonnal mondja meg újra. Mondd az egy kört, légy szíves újra. Tehát az első kör 50,958, összidő 1 perc 37,617-es. Hát lebabázok. 2 tizeddel jobb, mint amikor pályautó volt. Hát miről beszélgetünk? Jézusom! Imádom. Jani bátya nem véletlen vette komolyan. Hoppú, ez a világi pejcer! Na jó. Nem tudod, hogy száll ki. Mint egy ilyen csótány kitolatod. De jó, hogy megvan kamerán, hallod? Ezt teszem a thumbnailre. Figyelj, nem tudom milyen volt, de mi jól szórakoztunk. Nagyon jó. Világi jót menti. Azt láttad, hogy drukkoltunk? Nem. Tudod, 200 fölött beszűkül a látótér. Elhagyod a valóságot! Tényleg nem láttad, hogy itt kigurultam az útszélére drukkolni neked? Nem. És tudod mi a szomorú, hogy én beülök mellé navigálni, érted? És ennyire vak! Az utat figyelem, nem az ilyen turistákat. Az jó hír. Ez kár volt megtudnunk, hogy legalább mondta volna azt, hogy persze. Csabi, a kuplung kb. Ezen a... Elveszed a pancsot. Tehát innen fog felfele. Aha, a végén. Tehát a váltásnál szerintem csak rúgd meg a tetejét. Jó. Rajtolni is ilyen nehézkes vele miatt. Húzzam? Kicsit húzol? De pont meg van fordulva, de... Jó lesz így? Jó. Persze. És hol az öved? Mögötted? Nem tudom. Felraktam elvileg. Amúgy jó, én egyszer a 3 helyett 5-et váltottam. Kicsit inkább lassabban válts. Jó. Picit, mintha szorulna a rudazat már. Jó. Egy kört gurulok. Jó, hát látod ugye a különbséget a fékpedál és a kuplung szintjén. De figyelj, mindegyik. Igen. Azt a... Ahhoz, hogy rajtnál így rendesen fel kell húzni a lábad. Jó. Könyök! Vigyázzatok, mert jön Jani bácsi most már. Szóval, azt kell mondanom, hogy iszonyatosan jól mentél, és miután tudtuk, hogy iszonyatosan jól mentél, ezért rávettem a fiúkat, hogy álljunk ki az útszélére neked drukkolni az utolsó kanyarodba. És én azt vártam, hogy kiintegetsz minden, és láttam, hogy így feszülsz rá, de hogy észre se vetted, hogy ott vagyunk.
Kérlek szépen, a rendkívül jó idő az olyan jó, hogy jobb, mint kupás korában. Igen, de az ugye utcai gumi volt, ez meg semi-slick. Ja, pedig annyira örültem, 2/10-del jobbat tudtál menni, 50,958. Ami azért azt gondolom, hogy... A második körön van baj, mert a 3-as helyett 5-ös húztam ott hátul, és akkor már nem... Ja. De ez az első, ez nagyon-nagyon VB, kérlek szépen. Miben akartam még belemenni? Ez nem elég nekünk, a sima első kör. Nem, most már fagyunk, mint a lepke. Igen, hajtásba. De hát figyelj, Clio RS, Polo GTI, tehát tök jó autók között van, de nyilván saját magához hasonlítva, oké, ezt mondjuk kihagytam az egyenletből, hogy azért itt ez a... Ez egy jó gumi egyébként. Jó gumi, de azt mondta az Olivér, hogy egy szezont mennek vele. Hát Ja, tényleg nem mondtuk, tojó van rajta. Nem állt meg, hogy... Nem állt meg Edunál, igen. De utolsó percben észrevette. Igen. Szóval azt mondta Olivér, hogy egy szezon mennek vele, de tojó van rajta, azt elfelejtettük elmondani. Tehát oké, jó gumi, de hát mondjuk nem most jött le a gyártósorról. Hát nem. De ugye a rallycrossban még ez a jó, hogy nem mész sok kilométert. Gyorsan megmelegedett egyébként, mert csodálkoztam, hogy csak egy kört melegítettél. Nem melegedett meg igazából. De nem csúszik, mert nincs annyi erő. Igen. Azt vártam, hogy hát ha megmelegszik az elejé, és akkor kicsit jobban megy a hátulja, hogy ilyen, de ilyen elég stabilra van beállítva. Meg ami nagyon furcsa, hogy annyira úgy van, hogy itt van a kuplungpedál, itt a fék, és itt meg a gáz. Nincsen színbe. És a kuplung felül fog csak, és ahhoz, hogy elrajtod, így fel kell húzni a lábával. Tehát ugye, mert a kisebb Oliver. Tehát, hogy az olyan bűvészmutatvány volt. Hogy... Nem a kocsi a hibás, te vagy nagy? Igen, én vagyok nagy, hát ezt tudom. Szóval az egy kicsit nehéz volt, hogy a kuplungot jól kezelni, de ez cserébe a felső pár centim fog csak. Tehát, hogy igazából rúgdosni kell csak a tetejét. 2-vel jobban tudod gyorsulni, mint te, mert te 45-ig jutottál, a rajtod nem volt a legerősebb. Nem, az nem. Csabi egy picit jobb, ez 47. Komolyan veszik. Mondjuk te is komolyan vetted. Nem, én ez egy buli volt. Tényleg? Hát nem ezt láttuk. Igen. Az sem rossz. Tiéd azt hiszem egy picit jobb volt. Egyébként az a menő, hogy azért a hangja meg úgy az élmény, az semmit nem változott 30 év alatt. Igen. Hát meg azt tényleg, hogy hülye hangzik, mert ugye már manapságban egy-két elég komoly versenyautóba, hála Istennek, de hogy beleülök és hogy meglátom, az a vigyor fog el. Hiába már nem összkerekes, meg nem 300 ló, meg... Igen, és ez a boldog vigyor, nem a szomorú, meg ilyen óriási. Na, eldől a nagy verseny így a mai nap végére. Első kör 51,109, összidő 1 perc 36,713. A félreváltásod azért sokba került, igen, mert a második kör már az övé, meg a két kör az övé, de egy körön te nyertél. A rossz rajta egy. 2/10-del. Ő ment olyat pont, mint a kupás. Aha. Hát hatalmas, imádom. Milyen régen láttalak benneteket Csisakba egyébként. Ugye? Idén még nem volt rajtam egyéb iránt. Elég nagy baj. Eléggé. 2/10 kaptál az első körön, a második kör meg a két kör meg a tiéd, mert a csávó, mint kiderült, váltott egyszer 5-et is. Nem tudjuk minek, de itt van velünk. Nyomatékból akartam menni, de nem volt meg. Hogy tetszett meg, milyen az élmény, Csabi? Egyébként nagyon jó, tehát tényleg a régi asztrás feeling az megvan. Akkor gyorsabbnak éreztem egyébként, de nyilván pályán azért gyorsabban mentünk vele, mint itt, de
tök szuper, tehát még a mai napig mosolyra hajlik a szám, amikor ilyet vezethetünk, és tényleg nagyon boldog vagyok, és azt gondolom, hogy Pali és Öcsi hatalmasat alkotott, hogy ezekkel az autókkal még mindig autóznak, és még mindig jó velük autózni szerintem. Jani ugyanezt mondta, hogy beül, és újra mosolyog, amikor meglátja azt, ahol felnőttünk, azt a belső. Hát jó, nekünk ez már eleve emocionális nagyon, de viszont azt gondolom, akinek nem az, annak is egy olyan autó, amit vezetni kell még, és nem az, hogy valamilyen trükkel valahogy gyorsan lehet vele menni, hanem tényleg azért még kell kicsit fékezni, kell váltani, kell kormányozni, van visszajelzés, tehát meg amikor 5 másik ilyen őrült ott van melletted és lögdös, az meg pláne izgalmas lehet. Az meg végképp izgalmas, úgyhogy... Az ott, bocsánat, csak hogy a Murván, ugye ez most a kocsi ugye elvileg kicsivel gyorsabb, mint a kupás, de hogy ezzel tudsz menni Murván már ebbe a setup-ba. Igen, kegyetlen. Úgyhogy ez a konstrukciót is Oké, nem tudom, akkor szerintem valami sima utcai gumik. Igen, ezt mondta Jani is. Tehát, hogy akkor, ugye akkor ilyen Bridgestone utcai gumik voltak, azért az nem a tapadásáról volt híres. Én már Cseattal mentem. Hát... Te még Cseattal. Te még? Utána volt Bridgestone. Ja. Utána jött a gyalulós időszak szerintem. Igen. Mi azt a Clióba csináltuk? Mindegy, ez egy másik mese. Ezt majd egy ilyen beszélgetősbe. Igen, ami öregségünk már megint kijött. Ja. Köszönöm, urak! Olivernek is köszönjük a kamera mögött, hogy hozta, és gratulálunk, és kitartást a szezonhoz. További jó 30 évet hozzá. Igen. Még egy 30-at állítok kibír. Hát legalább ő egy 30 évig versenyezzen az. Az a minimum. Azt még kép kívánjuk. Az minimum, nektek pedig köszönjük, hogy itt voltatok velünk, tartsatok velünk Insta, Facebook, YouTube, TikTok, és jövő héten pedig természetesen jövünk újra Lap Timinggal vasárnap, addig is üdv mindenkinek, sziasztok! A következő adásban lesz velünk egy nagyon régi nagy kedvencünk, egy Clio Sport személyében, és lesz egy modern kedvencünk, amely ugyan nem a pályázásáról, hanem a fogyasztásáról híres, egy dízelmotoros CX-80 a Mazdától. Tartsatok majd velünk! Modell és hobbi, a Modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.